Erdei Zsolt igazi közegében a ringben. A Magyar Ökölvívó Szövetség áprilisban megválasztott elnöke pályafutása során amatőrként olimpiai bronzérmet, valamint Európa-bajnoki és világbajnoki címet szerzett, profiként pedig 5 éven keresztül volt a WBO félnehézsúlyú világbajnoka. A sportvezető egy korábbi meghívásnak elegettével érkezett Nyíregyházára. Nem mint Magyar Ökölvívó Szövetsége vagyok, képviselője vagyok itt, hanem mint Erdei Zsolt, mert hogyha engem a Barkóczi Laci megkér, mint Erdei Zsolt, mint mit tudom én, annó amatőr vagy profi világbajnok, hogy jöjjek le és motiváljam az itteni srácokat, akkor is lejövök, és ennek semmi köze az elnöki címhez. Az ökölvívást szeretem, imádom, ez az én hazám, tulajdonképpen az én családom, és bármilyen körülmények között, hogyha tehetem, akkor nyilván támogatom, hogy minél több srác kezdjen el bunyózni, minél több sráccal kedveltessen meg ezt a sportágat. Az Erdei Zsoltot meghívó Dávid SC 2011-ben alakult, és jelenleg 25-30 fiatal bunyózik rendszeresen a klub színeiben. Kezdettől fogva voltak eredményeink, most a legutolsó diák olimpián, a Monostori Lídia junior 46 kilóba megnyerte, illetve utazik a jövő héten Ukrajnába egy 5 napos versenyre, úgyhogy ő már most a válogatott kerettagba is belekerült. Ez az első nemzetközi megmérettetése. Nagyon szurkolunk a Lidiának, hogy sikerüljön, de egyébként a szakemberek azt mondják, hogy nagyon ügyes, nagyon tehetséges. Reméljük, hogy a sok meccs, meg a rutin meg fogja hozni a győzelmeket. Erdei Zsolt azt mondta, mivel több mint 3,5 évtizede van a sportágban, kötelességének érezte, hogy igent mondjon azoknak, akik felkérték, hogy pályázzon az elnöki posztra. Nekem az a célom, hogy segítsen a magyar ökölvívást, és hogyha most az ökölvívásnak itt, ebben a pozícióban tudok a legtöbbet segíteni, akkor gondoltam, hogy elvállalom ezt a pozíciót. Mondom, mindenféle önös érdek nélkül, már csak azért is, mert ez nekem inkább óriási felelősség, és nyilván megtiszteltetés is, hogy a szakma egyértelműen, egyöntetően támogatott, de ez nekem egy óriási felelősség. Tehát én most itt valahol, ha úgy veszük, hulokba tettem a nyakamat, és bevállaltam azt, hogy szebbé varázslom az ökölvívó sportot. Az elnök szerint a 2020-as olimpián még nem várható kiemelkedő eredmény az ökölvívóktól, de 4 évvel később a szisztematikus munkának köszönhetően már lehet olimpiai érmese a sportágnak.